A zalaegerszegi Mária Magdolna plébánia nyugalmazott plébánosa a szombathelyi egyházmegye szervezésében utazott a pápa látogatás programjaira Budapestre. Flisár Károly a Szent István Bazilikában személyesen is találkozott Ferenc pápával. Az M1-nek azt mondta, Ferenc pápa derűje nagy hatással volt rá. Budapesten a Szent István Bazilikában, ott találkoztam vele, igen. Hát egy másfél méterrel ment el mellettünk, intett, és nagyon, az a mosolygás, az a derű. Szóval ez hatással van az emberre. Hát hogy hagyjuk, hogy a jó is legyen hatással ránk. Aztán nagyon sok pap kolléga volt, ugye ismertük az ember az országnak a túlsó részéből is. Igen. A biztatása a mai világban, jó, el kell mondani, hogy mi az, ami nem jó. Hogy el kell mondani azt, hogy amit tegnap a barátom is említett, hogy ne pletykálkodjunk. Rosszat el lehet mondani úgy is, hogy az nem bántó, de és nem egyezünk bele a rosszba. Ami nem jó, az nem jó. Kész. Azon változtatni kell. De az még nagyobb jó az életbe, amikor a másikból a jót kihozni. Hogy te mekkora érték vagy, hogy mekkora kincs vagy. Hogy abban a tudatban lenni, hogy az Isten szeret bennünket. És akkor nem keseredik el az ember. Mert azon csodálkozok sokakon, hogy jól megy a sorra, aztán mégse érzi jól magát. Hogy valami biztos, hogy vagy valaki hiányzik az életéből. Igen. Azt látom, hogy a mai világnak az kell, hogy a másikban megtalálja, meglássa, vagy kihozza az értéket a másikból. Sokszor nem egy mondat, hanem az összesnek a hatása. Azt viszi az ember magával, hogy jó volt ott lenni. Ugyanúgy, amikor a győri püspököt boldoggá vatták ott Rómába, és akkor a tévétől tévések mondták, hogy hát utána egy pár szót szeretnének. És akkor azt mondja, hát ne sokat, egy keveset mondja, jó volt itt magyarnak lenni. Igen, hát ott is ugyanígy volt, hogy becsüli az ember azt, hogy egy ilyen idős ember ekkorát vállal, mert tisztában volt vele az, hogy ez a három nap, ez van, akinek három évet számítana. Igen. Az a lelkület, az úgy jött, sugárzott. Tisztában van azzal, hogy a Szentatyánk, hogy milyen a mi helyzetünk, tisztában van vele. Tisztában van az 56-tal kapcsolatban is, tisztában van a Mindszenty Bíboros úrral is, hogy mennyit kellett ezért az országért szenvedni, és akkor mondta, hogy ha 1 millió imádkozó lesz, akkor megmenekül ez az ország. Én biztos vagyok benne, hogy van már 1 millió, és ez az ország meg fog menekülni. És a jó felé egyre jobban.